már az óvodában azt mondták, hogy zenei pályára születtem, de hiába vettek föl engem a Kodály zeneiskolába, én a közeli általános iskolát szerettem volna választani, és végül így is lett, ragaszkodtam hozzá a barátaim miatt. Úgyhogy ott kezdtem el zenélni, zongorázni, majd gitározni, és aztán később a gimnáziumban alapítottam az első zenekaromat, aminek Jabba volt a neve. És underground zenét játszottunk, improvizatív rockot. Londonban találkoztam először cseregyerekként a bossa novával, 14 évesen, amikor kazettákat vásároltam, mert egy fontért lehetett 3 kazettát kapni, úgyhogy ebből bevásároltam a Portobello Roadon 4 szériát, és ezek mind bossa nova kazetták voltak. Amikor a konzervatóriumba kerültem, akkor kezdtem portugálul tanulni. Addig spanyolul tanultam, illetve olaszul, mert a nagymamám olasz, és elvégeztem 2 egyetemet, az egyik egy nyelvszakon, de a portugál, brazil kiejtésű portugál, olyan dallamos nyelv, olyan könnyen énekelhető, számomra annyira szimpatikus. Tehát amikor meghallottam, hogy úgy mondják a halált, hogy morcsi, meg úgy az éjszakát, hogy noicsi. Nekem ezek a szavak nagyon kedvesen hangzanak, és én ezt szerettem volna jobban megismerni, ezt a nyelvet. Tehát tulajdonképpen innen egy szerelem szülötte ez az én bossa nova zeném. Kicsit szokatlan felállásba játszom a bossa novához képest, de attól függ, hogy az ember mit szeretne megőrizni, a hagyományokat, és abban nagyon jónak lenni, vagy egy kicsit tovább víve, esetleg korhűen jónak lenni. Szerintem inkább ez a második út az, ami járható most. És a zenekarom kvintett felállásban egy gitárosból áll, akivel egy pár éve kezdtem el együtt dolgozni, ő Tóth Mátyás, és ő írja most már a saját dalainkat is, illetve később csatlakoztak hozzánk a többiek, de mindenkivel játszottunk külön-külön, és jó barátok vagyunk, illetve jó barátok lettünk akkor is. Így került a képbe Pece Balázs trombitás, aki néha Szánkürten is játszik. Ő klasszikus trombitás egyébként, tehát egészen zseniális műfaji érzéke van. A bossa novában is megmutatkozik ez. És Cseh Balázssal elmentünk a Veszprém utca zenefesztiválra, ott nagyon jól éreztük magunkat, és közönségdíjat is kaptunk, és ővele nagyon összejöttünk, és az ő barátja, illetve most már miénk is, Sós Márton Nagybőgős, úgyhogy így áll össze a zenekar.